pillanatban felkérem Mészáros Zoltán, Itavászló testőtelepülő polgármesterét, hogy szóljon egy pár szó. Tisztelt Szilágy Ferencsenyiek, a vendégek, polgármester úr, nagy örömmel, nagy megtiszteltetéssel jöttem el ismételten testvértelepülésre, és nagyon büszke vagyok, hogy testvértelepülése lehetek Szilágy Ferencsennek, hiszen olyan mértékű fejlődést mutatott csak azóta, amióta egymást találtunk, amelyre méltán büszkék lehetnek. Az itt élők bebizonyították sokszorosan, hogy szorgalmasak akarnak és tenni is akarnak mindazért, hogy ez a település mindenki számára egy élhető, kellemes település legyen. Amikor a kapcsolatot felvettük, akkor mi igyekeztünk jó tanácsokkal ellátni polgármester urat, képviselőtestületet, és most kell mondjam, hogy a tanítvány úgy szárnyalta a mester. Ez a sportcsarnok, amely mögöttem áll, ez egy olyan létesítmény, amely talán szimbólum is lehet a tenni akarás mezején, és legyenek büszkék arra, hogy szorgalmukkal, kitartásukkal egy ilyen létesítményt tartunk felépíteni. Mi úgy jöttünk ide most, hogy ez a létesítmény ne legyen túl sokáig üres, ezért néhány sporteszközt hoztunk, hogy élet is legyen ebbe a teremben mi hamar és úgy gyerekek, mint felnőttek érezzék jól. Gratulálok, sok sikert kívánok, és nagyon sok kellemes órát kívánok önöknek, és talán egyszer eljön még az is, amikor visszaváltok és Szilágy Ferencsenyi öreg fiúi, vagy éppen fiataljai megérződnek ezt a vakarét. Ehhez kívánok sok sikert, kitartást, óványosséget között. És ugyancsak a szalagvágás előtt felkérem Szándor Lapécsi, így mindenki ismeri, falu díszpolgárát, hogy szóljon egy pár szót. In continuare dopo domnul Sandu Tătar să ne spună câteva vorbe din partea familiei lui. Stimați invitați, stimați credincioși, stimați creștini, stimați perecinari. Sunt mândru de faptul că sunt perecinari, singători. Deci, ceea ce îmi place cel mai mult e faptul că a devenit tradiție, deci e a doua manifestare a festivalului, ceea ce înseamnă că a pornit bine și vom ajunge departe. Mulțumim că mereu avem câte un ministru care să mai ne pună câte o pilă acolo, să mai construim ceva. Avem multe de făcut aici și culmea, mă mândresc cel mai mult cu faptul că perecinanii au o creștere a natalității. Sunt creștere pozitivă. Și atunci, sigur că eu făcut parte din această parte a creșterii pozitive, a natalității, această sală minunată, cred că va spori natalitatea. Pentru că în momentul respectiv înseamnă că vom fi corpul sănătoase, vom face treabă serioasă. E vorba că acum se va moderniza cursul Crasnic, ceea ce mă bucură prezența domnului ministru Coredu, care este care m-a ajutat ca să ne dăm și cu barca pe licei, că eu nu găseam un loc să nu. Trebuie să merg până la Oradea. Acum voi învăța, gaturile mele de demult, care erau minunate, au dispărut. Acum, cu ajutorul guvernanților și al ministrului mediului, vom reuși să facem ceva frumos pentru dumneavoastră toți. Eu vin cu foarte mare plăcere acasă
Și culmea că sunt acum singurul și în viață trecută de onoare. Și mă mândresc peste tot, și în Oradea, și peste tot, unde merg, cu acest titlu. V-am ajuns în Budapesta să-mi cumpăr o foarfecă de tuns. Și zice Cătălin unul, oprește-te așa cum vorbește, hai merg, e chicit. Nu neam, sau o dăcăină. Zice, mă, veneam în România, mă, cine am noi sobru, hai mă sobru. Cel care a făcut statuia aia frumoasă aceea. Ba da, și chiar așa de bună ceapa de fericire. Isto ne je, ovo je za perečenje odmah. A ono je nekodo különös. Nem létezik a Földön olyan. Elmondtam, hogy Cambridge is kiadta, hogy 2, nem tudom mennyi a struina, a csimpénységet. Deci usurime, că e ca la diamante de la 0 la 10. Și ceapa noastră are usturimea și conținutul de metale grele cel mai puțin din lume. Nu întâmplător și curțile imperiale duceau ceapă de pericei. Ba, am început să palpez pe internet, unde am văzut că ceapa și pe vremea egiptenilor era o monedă de schimb. Deci ceapa, conform tradiției, nu există casă în care să nu fie intrat. Eu, acum 20 de ani, mi-am făcut o mică firmă. M-au întrebat ce siglă, ce vreau eu să pun ca pentru firma mea să mă reprezinte. Dom'le, și atunci mi-am dat denumirea Sandu de la Fericei și o ceapă care cuprinde tot globul. Și această ceapă, într-adevăr, cuprinde globul. Această ceapă înseamnă sănătatea populației. Deci eu cred că natalitatea are ceva cu ceapa de fericire. Deci, acum ce vă doresc eu, să vă simțiți bine și vă mulțumesc că ați avut răbdare să mă ascultați. Vă mulțumim și numai bine! Mulțumim pentru cuvintele pentru realizare din partea Guvernului, din partea instituțiilor, din partea cetățeanului de onoare al României, din partea domnului primar din Chisovară și nu pot să evit să nu fac o asemănare. Dacă noi piscina fericiului este o ceapă zâmbăreață, acum văd și o minge zâmbăreață. Bunica noastră artistică, vedem pe fața copiilor, numai zâmbet și megköszönve a biztató szavakat a kormány intézményeknek, a biztosítók részéről, különösképpen Kiszovárkönyv önkormányzat részéről nem haladhatom el, hogy nem nincsen meg, mivel a nevető hagyma a jelű, láthatják a kitűzőkön, hát különlegetően eszembe foghatom egy nevető labdát is. És szeretném azt, hogy a gyerekeknek az arcokon nevetés, öröm legyen, hogy a hagyma mellett, a labda mellett értékesebb az ő örömük és az ő mosolyuk. Adja az örömet! Köszönjük képviselő úr, köszönjük igazgató, köszönjük miniszter úr, köszönjük szenátor úr, alelnök úr, prefektus úr. A fiatalok, a berecsenyi fiatalok nevében szeretnék szólni. Köszönjük a tudnálást. Polgármester úrnak köszönöm. De neki kiköszönnek. Neki ki kell megköszönni. Mert számtalan bukaresti út, számtalan több mint 15-20 perces telefonálás, számtalan átnyaló éjszaka, és itt az eredménye hátunk mögött. Köszönjük, polgármester úr! Én a Perecseni ifjak nevében, a Perecseni szülők nevében, mert Hálaléknai Jorgának szülő vagyok, szülő is vagyok, ifjú is vagyok, a Szilágy Perecseni gyermekek nevében. Köszönjük, polgármester úr! És mielőtt még a szalagút ellátnánk, akkor tényleg a jövő nemzedékét kérném meg, hogy jöjjenek ide egy köszöntő
mondjanak, és egy szimbolikus kulcsátadás még mindig a talapvágás előtt. De ugye hiába vágjuk, mert a talapokban nincs kulcsunk. Potresti anche l'elettrico quando te lo suoni. Uno, due. Sportolj majd benne! Cineva poate să fie o încurajare mai complexă decât din partea copiilor. Am rămas surprins că prin cheile sălii de sport, într-adevăr, am primit o încurajare de la copii, care cred că mai mult face decât 1000 de studiu de chiar atunci de prin avion. Kedves gyerekek, azt születnek egy olyan biztatást, amíg rávezet arra, hogy megéri és van miért küzdködjünk. Hát ez a kulcsos, hogy átadnátok szimbolikusan, higgyétek el, hogy tovább fogom adni az egész közösségnek, avval a feltétellel, hogy ti kértetek, mindenki teljesítsen. Hogy senki sem rongálja azért, hogy több nemzedék tudja használni ezt a sportcsaládot. Am preluat simbolic cheia de la copii, cei care sunt speranța noastră, și aș dori să predau întregii comunități. O singură condiție, dorința copiilor să se îndeplinească. Toată lumea să se folosească de această sală de sport, în așa fel ca să nu distrugem și viitoarea generație să mai poată să facă sport în această sală. Dragi copii, vă mulțumesc pentru încurajare și într-adevăr, mobilul activității mele am găsit acum că merită să facem foarte mult pentru tânăra generație. Következően pedig megkérném polgármester úr vezetésével miniszter urat, Lukács Zsigmond urat és Szeresztényes képviselő urat, hogy vágják el a talajot. Continuare este conducerea domnului primar, domnul ministru, domnul director Lukács și domnul Szerez să bată ea familia. A terem padlózónának a minőségét fenntartani kell igyekezni, ezért nem sportfőre most nem fogunk bemenni, mert kár lenne érni. Tehát ezt már elsősorban a gyerekek tudják, hogy csak kimondott külön sportfőre szabad bemenni a terembe. Ezzel is kiküszöbölni a parter okálását, illetve a kód elvitelét. Nu intra în detalii pentru a proteja patrul de gheață.
Dumáljon már egyszer! În sala asta va fi cu expoziția cea mai bună ceapă din lume. Szeretőt keres magának. Írd meg, rózsám, vagy üzedd meg, én rám miért haragudtál meg. Sejhaj, nem üzenem, nem is mondom, mert én te rád nem haragudom.
hogy én ilyen álom vagyok. 9 kislány szeretője vagyok, a pedig az érte nyugszik alva, diók a szív gyászos koporsóban. Azért, hogy én ilyen árva vagyok, egy barna kislány szeretője vagyok, a szerelem csábított el engem, nálad nélkül mit ér az életem. Csárda, fedezletlen csárda, ugratott rajtam, először is feltette azt a szót, ki nem látott még egy lovon 7 mag. Ki nem látott még, jöjjön ide, lásson, 4-et visel. Lakodalom van a mi utcánkban, ide hallik zengő muzsikája. Hivatalos vagyok oda én is, de nem mennék el a 100-szor üzenni is. Hivatalos vagyok oda én is, de nem mennék el a 100-szor üzenni is. Este viszik a mennyasszony ágyba, elveszett a nyoszoljon így lába. Addig asszony nem fekszel az ágyba, míg meg nem lesz a nyoszoljon így lába. Addig asszony nem fekszel az ágyba, míg meg nem lesz a nyoszoljon így lába. Megvan már a nyoszoljon így lába, vége van már alakúba lomboda. Nagy bánatom van a mennyasszonynak, forgatja a kait a gyűrűjét, sajnálja régi szeretőjét. Forgatja a kait a gyűrűjét, sajnálja régi szeretőjét. Ezt a kislányt igazán csak ugyan nem az anyja nevelte. Zöld erdőben igazán csak ugyan a vadgalom költötte. Meg kell kérni, de szépen kérni az édesanyját, adja nékem igazán csak ugyan feleségül a lányát. Meg kell kérni, de szépen kérni az édesanyját, adja nékem igazán csak ugyan feleségül a lányát. Grupa combinată A cu câteva cântecele pentru copii. Következik a vegyes csoport román tagozatú gyerekek énekkara.
Következik a nagy B csoport, amelyik egy magyar népcsoport éneket fog elénekelni önöknek. Urmează grupa Mare B, care o să vă cânte câteva cântece de muzică populară maghiară locală. Madárlakik benne, madárlakik 12. Cukrot adnék annak a madárnak, dalolja ki nevét a babának. Csárdás kis angyalom, érted fáj a szívem nagyon. Cukrot adnék annak a madárnak, dalolja ki nevét a babának. Csárdás kis angyalom, érted fáj a szívem nagyon. Hiszen a magyar lánynál vékony karcsú derekánál, olyan vékony, mint a nagyszem, ragaján a legény után. Maga mondja a legénynek, vállaljon szeretőjének. Lányom, én nem bánom, csak kötelező sajnos.